Ha szeretnél gyorsan, olcsón és megbízhatóan coint vásárolni, látogass el a leírás felső sorában található linkre, és használd a Rekál kuponkódot további 5% kedvezményért. Na szevasztok! Hello, hello! És hello! Itt a Oncsa. Sziasztok! Kedveskeim! Elég gyorsan hoztam nektek a másik pack opening dolgot, kijöttek ilyen új SBC-k, ilyen ligákra bontva, és én csináltam nagyon sokat, főként PL-ből és a spanyol ligában, hogy olyan csapatom van. Van egy ilyen Team of the Week-es cuccunk is, ami sajnos nem eladható, de hát van ilyen is. A 26 packből, amint látjátok, hogy 26 packünk van, ebből 4 darab az, amiben eladható játékosok vannak, ezek draftból estek. Szóval hát olyan sok minden nem fogunk tudni eladni, de nem is ez a lényeg igazából. Szeretnék valami nagyon nagyot nyitni, mondjuk egy walkoutot nyilván. Az se baj, hogyha már megvan, csak legyen valami nagy és érje meg, mert elég sokat beleöltem. Ez itt bugzik, mert nincs annyi világításunk, sorry. És srácok, fontos nagyon, tudtok venni még coint a fifacoin.com-on, nem tudom, hogy van-e még Black Friday ott, és hogy meddig van pontosan, nem tudom, hogy csak a hétvégéne vagy nem. Nem csak tegnap volt. Mindent valahol van tovább is, például vannak üzletek Magyarországon, ahol mondjuk meghosszabbítják egy hétig. Szóval, ja, egy dologra figyeljetek, hogy egyszerre csak keveset, tehát nem kell ilyen 50 000-eket venni, egyszerűen nem ilyen 10-20-at max napi egyszer, vagy 2 napi egyszer, csak egy 10-20-at, és akkor nem hiszem, hogy baj lehet belőle. No, hogy nyissuk azokat, amiket el lehet adni, azt szerintem ez az első 4. Ja, az első 4. Jó. És akkor kezdjem, én kinyitom a legszarabb packet. Az összes játékos egy rare, viszont csak 10 gold, szóval valószínűleg az Anrit meg nem vetjük be, ez egy sima pack lesz. Pedig én is vele gondoltam, képzeld, hogy ő vele fogom. Nem, ez most egy sima pack, valószínűleg nem lesz bordos. De egy francia, nem, ez valami mexikói buzerátor lesz, Corona még hozzá, figyeld meg. Majdnem. Ja, az öreg Minecraft Summer pack. Jaj, miért ide tartom? Hát ha hallják. Igen. Ja. Nagyon szép. Ezt nagyon kedves barátunktól kaptuk. Így van. Innen is üdvözlöm az öreget. Puszilunk. Úgyhogy drága biztos, hogy buca. jó lesz. Nem mondjuk ez egy szar pack, de azért... Jön a board! Jön ám! Nem is az olyan rossz. 7,5k, gyere! Mutasd! Money! Money! Ó, na, Ghana. Arros se volt egy, pedig azt hittem, hogy a money. Az viszont ért volna szerintem valamit. Nézzük a kövit. Az mondjuk legyen egy... Mi ez? Ez a... Ja, ez egy 25k-s, ez jó pack, ez meg egy 15k-s, nyitom a 15-öset, nem. Cicózunk. Nagy luk. Ott ez is board, ez is egy border. Gyere border, hello, hello. Robben! Nem, ez a Basdost. Azt hittem a Robben 88-as Robben jöhetett volna, de nem. Hanem egy Dost. Semmi baj nincsen. Lehetnek utolsó eladható csomag, és akkor utána már bármit nyitunk, abból nem lesz coinunk. Jó, hát akkor most ezt tényleg is egyszerűen. Eddig tök jó jöttek a boardok, nézzük, lesz-e back-to-back board? Nem lesz, hát jön a szar csomag, ami nem is csillanhat, hát ezektől megőrülök ezektől a csomagoktól, gyerekek. Miért tettek ilyet a játékban? No, szerintem nyissuk ki a Team of the Week packet is, ez biztos, hogy inform. Ugye sok 81 pluszos játékos van, valami szar, nagyon valami jó. Ezt nyissuk együtt az Henrival, mert ebben lehet nagyon sok jó. Jó. Pogba is én meg. Fejét fogom. És go. Na, mindenféleképpen ugye inform lesz. Francia zászlót szeretnék látni. Vagy nem argentin. Ó, Adebayor. Vagy mi ez? A hulladék mindenedet. 3 francia ligás, 2 olasz, nagyon sok La Liga és 3 Bundesliga. Azért csináltam a Bundesligából is, mert ugye ott is azért egy Vidal is van, aki kiesett informba. Szerintem menjünk jobbról balra fele. Kezdjük a 3 Bundesligával. Én nyitom az első, ugye csak játékosok. Mindig Bundesligás 3 ritka van benne, nem jön a board. Gyere Lewandowski, ha már az előzőben nem jötték itt, ez szardarab. Mutasd magad. Jön a board. Várj, ez inform, nem? Ez inform! Basszus, mi ez? Ja, ez a Mali. Ezt adtam ki a Neymar mellett. Nem baj, ez jó, mert van 2 informunk, és meg tudjuk csinálni az eladható Team of the Week-es cuccot, ha nyitunk még egy 83-as, 84-es kártyát,
Szóval nem olyan rossz ez, nem olyan rossz ez. Olcsó Bundesliga player, gyere! Gyere Vidal! Gyere! Mutasd meg a pának, hogy kell kiesni. Nem. Nyissuk simán. Olaszban mi van, aminek örülnék? Van Informicardi? Nem, ez nem az. Azért ezt most végignézzük. Olasz nem, Ansaldi. Az lesz nagyon jó. Valami Juventusos, egy Higuainnak esetleg? Nem. Az olasz sajnos nem hozott szerencsét, 2 csomag volt. Parolo? Nem is tudom Ligue 1-ben mi van, hát egy Neymar még egyszer nem ártana, hogyha kiesne, annak mondjuk tudnék örülni. Motorpack, meg mondjuk egy Cavani-nak, vagy egy Bappénak mondjuk, egy Bappénak tökre örülnék. Nézzük! Nem jön a csillanó, semmi baj. Gyerekek, gyere, mutasd a csillanót, jön is a csillanó. Gyere Bappé! Gyere Bappé! Nem, pedig a franciáig eljutottunk, nagyon jó. Perin, hát azt hiszem ez a pali már nekem megvan egyszer. De 83-as nem majd mondom, hogy az Inform cucc az még közelebb van. Utolsó Liga pack, és akkor lesz 13 olyan csomag, amiből idézőben a legjobbak eshetnek. Na gyerünk Moncsusz! Gyere csillanó! Nem jön a csillanó. Az elején elég jó estek a csillanók, aztán most már kicsit kezd bebuzulni, ez egy Leonos Tuszárd, így van. Moncsám, nem vagy szomjas? Véletlenül? A Moncsa szomjas gyerekek, úgyhogy inni fog egyet. És szerintem teljesen egyértelmű lesz a dolog, hogy miért, meg is várjuk. Léci úgy áll, hogy mindenki lássa. A shopba megtaláljátok nyilván, vagy a shopba, a leírásban megtaláljátok a shopnak a linkjét. Brutális, imádom, már most imádom. No! Nagyon szeretek már most. Én kezdem a legesleg hátsó láligás packkel. Nézzük. Gyere csillanó, nem jön a csillanó. Na gyerünk. Gyere Hazard, 91-es. Nem. Még a PL-ben esetnek jó kártyák, de ez egy Reed. Egy Winston Reed. Nagyon sok kártyánk lesz, amit majd elhasználtunk SBC-ben. Na, én így belenyomok egyből egy láligás pack. Rakiticet szeretnék nyitni. Most nem jön a csillanó. Nem akarja beadni nekünk az igazságot. Gyere, léci. Nagy bebazog ez az, gyere, mutasd magad! Ez milyen láligás volt? Spanyol, elem, Vitolo. Arról se volt tegyen meg, kedves Vitolo. Azt hittem legalább valami konkrétabb lesz, hát nem így lett. Hát srácok, eddig azt mondom, hogy ezeket a packeket nem érdemes megcsinálni. Nagyon sok játékos tettem bele, több mint 200 darabot. Léci csillany, nem. És látjátok, hogy hulladék az összes pack. De ez jó lesz, én érzem. Csillan, igen, nagyon jó, gyere baby. Gyere Roni, sétálj elő nekem. Francia. CB, Umtiti, nem olyan rossz az Umtiti. De ez egy Griezmannnak jobban örültem volna, azt megmondom őszintén neked, meg egy-két hulladék nagyon jó. Ez kevés, ez nagyon kevés. Eddig túl sokat öltem bele, hogy egy Umtiti legyen a legjobb játékos. Ibra, Csillan nem. Ibra, Agüero, Hazard nem. Bármelyik elfogadnám, még egy Courtois is jó lenne. Sőt, nem is tudom. Nem tudom. Tényleg ezek közül mindegyikennek örülnék. Na gyere. Nem kell Messi, dobj egy Rakiticet, az bőven elég. Vagy egy Iscót. Nem. No Isco, no disco. Így van. Vagy valami Pikét, Ramoszt, ilyeneket, ezek hulladékok. De még az informos ízét sem tudom megcsinálni. Gyerekek, nem tudom, sem megcsinálni a szarpakkok miatt. Na gyerünk. Jó, akkor az első. Első. Ibra, Agüero, Ibra, igen. Mutasd a svéd zászlót! Svéd zászló! Argentin! Azt hittem, hogy az argentin bejön! De nem jön! Hát az anyád úristeni Otamendi! Menj már haza! Nem kell lesz! Gyere! Isco, Piqué, Rakitic, nem jön a csillanós. Van 50 ezes csomag, abban itt fogunk kettőt, tessék. Nem érdekel, babám, nyissál már magától, gurul! Idobom ezt a motort már. Gyerünk! Na! Jó. Gyere! Zagnics. Érzem. Nyomjad már meg. Igen? Érzem, hogy ez egy jó nyitás lesz. Igen. Remélem, ti is elhiszitek. Igen. Kérem azt az aldi bábút. Tessék.
És kukiával fogom. Thierry Pélópek, és tényleg a kukiával nyomja. Menni fog? Túl nagy neki. De... Először a csillanó, gyere! Úgy van, és akkor a svéd zászló, vagy az argentin, gyere most! Svéd! Bernardo Silva. 84-es nem baj, húzni fogja a izét, nem a legrosszabb, de... Nem mondj konkrétakat. De mondom! Jó legyen. De mondok, hogy nekem konkrétan az Ibra kell. Csillanjál, csillanó, igen! Spanyol, Isco, vagy horvát. Isco, nem. Koke. Majdnem jó volt azért. Nem. Eladható mind a kettő. Coinból fogjuk nyitni. Ennek most muszáj jónak lennie, mert most minden coinomat el fogom cseszni rá. Jaj, ne. Az összeset. Jaj, ne. Jó, ez nekem tetszik. Neki tetszik, hát nyilván nem neki lesz szar, hogy nem lesz coinja. Mindent vagy semmit. Szerintem ezt így kell. Hidd el, nem bánod meg. Igen? Igen. Buffon, Marquisio, bármi más, mint a Bonaventura. Szaj, szegény. De hidd el, a következő jó lesz. Igen, nagyon jó. Zászló, Portugál, Isco. Jaj, ki ez? Nem jön. Nem bírom. Saj. Mi ez a hulladék csomag? Még egyetlen esélyünk van. Még mindig. Egy utolsó esélyünk van. Srácok, megvan a csomag. Jelenleg semmi coinunk nincsen. Ez a pakli ez eladható lesz. Ugye ezeket lehet nyitni, de ezek közül, ami ér valamit, az a középső három. A Pogba, Hazard meg a Vidal. Ja, meg a Nainggolan. Azt hiszem. Igen, ez fél milliót ér ez a pali. A Pogba az inkább hagyjuk. A Hazard szerintem még több, az is ilyen millió. Meg a Vidal is szerintem millió. Nem, az is fél millió, az is bőven jó. Ez a 4 kártya az, ami ér valamit. Ez a lehetőség. Ha nem, akkor gyerekek, nullán vagyunk. Nem, ez nem lehet így. Én megpróbáltam, én mindent föltettem rá, hogy legalább egy jó walkoutot nyissunk ma. Ő is nevet. De nem. Eddig semmi. Nem kaptunk eladhatatlanból se jót. Nulla. Nyista, nothing, semmi. Úgyhogy itt az esély. Úgyhogy most mindenki tegye oda, amit oda kell. Egyszer ma bevált. Múltkor bevált az oda tevés. Igen? Oda tették a pélót, olyat, hogy ott beszartak. Nem is tudom már mi esett akkor, de... Ja, de a Modric. Akkor jött a Modric. Vécé. Könyörögök, kérlek. Istenem, miért? Istenem. Látod? Ez a szörnyű vihar az oka. Ez a már harmadszor esik. Miért? És még vigyolom. Ez nagyon szomorú. Egyszer ad egy nagyot az IE, és utána letérdeltet, és egyenesen... Igazából próbáltam forgatni a félmillió coinomat, és egy 10 000 coin azt sikerült azért visszaforgatni. Lehet ennél rosszabb amúgy? Ennél rosszabb, hát igazából 15 000-nél semmi nem ér kevesebbet, Azért mondom, hogy... úgyhogy igazából a lehető legszarabb történt, ami ez lehetett. azért szomorú. Hát srácok, az idén sem túl adakozó, úgy érzem. Pedig ez egy jó Team of the Week volt. Hát ha legközelebb nyitok valami nagyot, akkor biztos nem fogom eladni meg. Most hát el fogom adni, de biztos nem fogom megpróbálni visszatrédelni, mert nem éri meg. Egyszer fent vagy egyszer? Egyszer megpróbáltam. De ha még egy nagyot nyitok, akkor ott azt nem fogom. Mert nem érdemes. Hát köszönjük a figyelmet, srácok. Azt, hogy oda tettétek a pélót a kijelzőre. Most sajnos nem sikerült. Jók lehetek,
vigyázzatok magatokra, és találkozunk legközelebb. Szavaztok! Sziasztok! Oh, Sergio Ramos! Cristiano, mert nem vagyok én a Cristiano! Nem tudom tovább. A Ráci utca, Felzacsi cuccra.